Sziasztok gyerekek! Oroszlán jegyű vagyok, és mérleg az aszcendensem. Az oroszlán az tűzelemű, a mérleg az levegőelemű. Az égés feltétele a tűz és a levegő. Ugye, hogyha nincsen oxigén, amit a levegő tartalmaz, akkor az égés az megszűnik. Tehát eszménye a feltétel a lángoláshoz. És én életemben nagyon sokszor voltam szerelmes, már kisgyerekkorom óta, aztán kisráckorom óta, és az életemet végig kísérték a szerelem érzései, és ezért úgy gondoltam, hogy elmondom nektek, amit erről gondolok, vagy eddig, de tapasztalatot gyűjtöttem. Az egyik nagyon érdekes megállapítás, hogy bár vannak sokan, akikbe sokan szerelmesek, ugye ilyen sztárok, színésznők, George Clooney, vagy mit tudom én, ilyen sármos szívtiprók, mégis az ember azt hinné, hogy akkor ez az ő érdemük, és a szerelem igazán nem arról szól, akibe szerelmesek, hanem arról szól, aki szerelmes. Ez mindig a szerelmes ember lelkének a virágos kertje, és ebből lehet rájönni és megérteni azt, hogy miért vannak viszonzatlan szerelmek, miért vannak lángolások, és ez különösen szól ez a film egy hölgynek, akivel ugye levelezésben állok, és hát szegény nagyon el van keseredve, és évek óta valaki felé ugye kiönti az érzelmeit, és az pedig mindegy fekete lyuk elnyeli, és nem ver belőle semmit vissza. Most az életben hát ez különböző esetekben, különbözőképpen valósult meg. Én is megéltem azt, hogy a fényem sugarával bevontam valakit, és ő elnyelte, mint egy fekete lyuk. Aztán voltak éppen egy kicsi visszaverődött, valamivel több, és ugye voltak kölcsönös szerelmek, voltak viszonzatlan szerelmek, és hát nagy lángolások és kínlódások kísérték ugye azt a szándékot és a vágyat az emberben, hogy megtalálja az igazit. És bizony, hát velem is előfordult az, hogy annyira vágytam már, és annyira vágytam az igazit megtalálni, hogy a lelkem mélyén tudtam, hogy nem az igazi, mégis belementem, sőt, még azt is tudta a lelkem, hogy nem érzek szerelmet, és mégis belementem kapcsolatba, amit aztán utána nagyon megbántam, mérhetetlen csömör öntött el, és utáltam magam, és akkor eldöntöttem, hogy inkább a semmi, ha nem érzek szerelmet. Khalil Gibran azt mondja, hogy a Próféta című könyvében, hogy mi egyéb a rossz, mint a jó, amit önnön szomjúsága kínoz. A jó, ha megéhezik, akkor sötét barlangban is keres magának ennivalót, és ha megszomjazik, akkor halott vizekből iszik. Bizony én is ittam halott vizekből. És a szerelem, tehát a másik felünk az igazi megtalálására irányuló vágy annyira erős és annyira tudja szenvedtetni az embert, hogy voltak ismerőseim, barátaim, akik annyira megsajnáltak, és akkor próbáltak hasznos vagy kevésbé használható tanácsokat adni. És az egyik ilyen tanács volt, amit kaptam, hogy képzeld el az igazi társad, alkosd meg magadnak, képzeld el a testi tulajdonságait, képzeld el a lelki tulajdonságait, építsd fel, a képzelőerő, a hit az teremt, és ha megteremted magadnak, ha ezt kellő hittel meg tudod teremteni, akkor az be is fog jönni az életedbe. És képzeljétek el, gyerekek, kipróbáltam. Itt ültem ebben a szobában, és
behunytam a szemem, és lelki szemeim előtt fölépítettem, hogy ilyen legyen, így nézzen ki, hát végigmenve a testrészeken, a kinézetén, utána a kisugárzásán, a lelkén, a tulajdonságain, hogy ilyen is legyen, olyan is legyen, de ilyen ne legyen, de olyan legyen. És amikor elkészül, akkor azt mondta, hogy hát ez az ő nekem nem kell. Hát ez egy mesterséges báb, ez egy konstruált makett, és olyan csöndbe fog. Ezt azért mondtam el nektek, gyerekek, hogy a szerelem a szívből jön, nem a fejből. Nem lehet itt okoskodni, hogy igen, kedves legyen, de azért önálló, legyen benne tűz, de ne legyen haragos, meg mit tudom, borzasztó egy hülyeséget tud az ember csinálni, hogyha bármilyen fajta ilyen előítélettel és előképzettel indul neki a szerelemnek, és a szerelmet nem szabad hajkurászni, azt nem magunknak kell kierőködni izomból magunknak, mert az a jó Isten ajándéka, gyerekek. Ugyanígy egyszer egy ilyen szerelmi vágyakozásba és gyötrődésbe itt ültem a szobában, és akkor megjelent a lelki szemeim előtt Ámor, és ott voltam mellette a felhő szélén, és vele együtt utaztam, és láttam, hogy fogja a nyilát, és lövi be a fiúknak és a lányoknak a szívébe, és olyan csodálatos érzés volt, és olyan szomorú volt, amikor láttam, hogy csak az egyiknek a szívébe lőtt, és ugye nem kölcsönös a szerelem. Tehát nagyon nagyszerű dolog a szerelem, és csodálatos boldogságot ad, de el kell fogadnunk azt, hogy ha a szerelem méltónak talál minket arra, akkor megtisztel, beköltözik a szívünkbe, és a szerelem az a lelki egyesülésre irányuló vágy, ugye az én mérleg aszcendensem a harmóniáról, ugye a levegőelem a szellemiségről szól, a harmóniáról, az ellentétek egységesítéséről szól. Na most minden ellentétnek egyetlen egy ellentét párja van, minden elszakított félnek egyetlen egy másik fele van. A szerelmek azért mennek csődbe, mert minden egyoldalúság felszámolja önmagát, és az ember csak rávetíti valakire azt, hogy megtalálta benne az igazit, de belőle csak kevesebb verődik vissza, vagy elnyeli teljesen, mint egy fekete lyuk. Na most létezik olyan csoda, és ezért érdemes várni türelemmel, és ezért érdemes keresni, hogy az ember megtalálja az igazit, és létezik olyan, hogy az ember a lelke teljes virágos kertjét rásugározza valakire, és paradox módon, ami szinte lehetetlennek tűnik, még több sugárzik vissza, mint amennyit az ember kisugárzott. Ezért csodálatos dolog a szerelem, és ezért az Isten ajándéka. Gyerekek, ne főjetek be semmi másnak, ne akarjátok magatok kitalálni, hogy ki az, nem érdemes izomból erősködni rajta, türelemmel ki kell várni, megéri sokat várni, mert az eredmény az mindent fölülmúl. Sziasztok!